A Belgrád tövében fekvő Szendrőn járunk. A Duna partján ódon erődítmény magasodik, amelynek fáradt falai között megannyi lázas egyezkedés folyt és szövetség köttetett, majd Európát bejárta a hír, jönnek a törökök. Hunyadi János, hogy segítse a véderő munkálatokat, saját jövedelmét felajánlva építtetett egy tornyot, megerősítve a vár falrendszerét. Számunkra már ettől is értékesebb lenne a tucatnyi másik bástyánál. A hunyadi féle magaslat azonban tényleg különb a többinél, e torony ugyanis kör alakú. Nem csoda, hogy a katonák és hadvezérek kedvenc megfigyelő pontjává vált formája és kihasználhatósága miatt. A szendrői vár mondhatnánk abszurd véget ért. Évszázadokon keresztül töretlenül állt Délcegen a helyiek büszkeségeként. Majd eljött a 20. század hajnala és a világot lángokba borító nagy háború. Az akkori hadviselés szerint is fontos stratégiai pontot heteken át ostromolta a német tüzérség, amitől porba hullott. Köztük Hunyadi kör alakú tornya is, amiből ma már csak ez a faldarab látható. Ugyanígy hatalmas gondot fordítanak a főváros turizmusának kiépítésére és Belgrád valódi szépségének bemutatására. Ennek egyik égköve a Királyi Palota, amely annak ellenére, hogy Sándor herceg és családjának otthona, szabadon látogatható. Zegzugos szobái nem csak változatosan díszítettek, de meg annyi történelmi mementót is fel lehet fedezni. Olyanokat, mint például a pókerszoba, ahol nem csak a királyi család felmenői szórakoztak évszázadokon keresztül, de Josip Broz Tito is itt ütötte el szabadidejét. Egy legenda szerint egy játszma alkalmával olyan sokat veszített, hogy mérgében a plafonra tekintett, és az oda felfestett királyi portrékat hibáztatta a rossz lapjárásért. Ezért lemázoltatta az egész szobát, és az egykori freskók helyére vörös csillagokat festetett, amik még a mai napig megtalálhatók itt. Csak egy folyosó választja el e szobát az egykori diktátor mozitermétől, ahová egymaga visszavonulva western filmeket nézett. Ám a múlt, amelyből a tradíciók erednek, egészen más arcát mutatja, ha Belgrádtól délnyugatra a Cer-hegységbe barangolunk. E területen vívták a nagy háború és a Szerbiáért folytatott hadjárat első csatáját. 1914. augusztus 15-én érték el a térséget az osztrák-magyar monarchia csapatai. A korabeli feljegyzések szerint éjféltájt vették észre a szerb megfigyelők, hogy valakik ereszkednek a hegy oldalában. Ezt követően 9 napon keresztül tartott a harc az erdők és hegyek szabdalta csatatéren. A végén 9000 katona lelt jelöletlen sírhelyre itt. Az első világháborúban elesettek emlékét régiószerte több katonai temető és emlékmű őrzi. Az egyik legmarkánsabb a Cer-hegység tövében még 1928-ban felállított emlékmű, amely alatt szerb, osztrák és magyar katonák földi maradványai nyugszanak. Szomszédságában múzeum eleveníti fel a korabeli csaták véres valóságát és a múltba veszett katonák életének mindennapjait, korántsem mindennapos fotográfiákon át.
Macsó-Kamen kápolnája alatt mauzóleum fogadja a csendes kis faluba tévedőket. Bajonettek, személyes tárgyak, lőszerek, sőt emberi maradványok, csontok, koponyák egész gyűjteménye sokkolja az embert, ráébresztve arra, hogy az első világháborút is emberek, érző, szenvedő lények vívták. A mauzóleum feletti kápolna nem csak túlzó díszessége miatt különleges. Ha felnézünk a mennyezetre, nem mindennapi csillár tekint vissza ránk, amelyet főleg a környéken talált lőszerekből, fegyvermaradványokból kovácsoltak össze. A falutól néhány kilométerre a szomszédos hegy tetején kicsiny kápolna állít emléket az egykor itt harcoló és elesett katonáknak. A természet csendjében némán megbúvó, békét hirdető építmény mellett megfér a hajdani lövészárok maradványa is. Végignézve a tájon nehéz elképzelni, hogy annak idején egész századok, ezredek pusztulásának színhelye volt. Ugyan a Cerhegység környéki harcok emléke elhalványodott az őket követő 4 év megannyi mészárlása miatt, mégis különlegessé teszi őket, hogy a nagy háború első ütközetei voltak. A történelem méltatlanul feledkezett meg azokról, akik nem olyan hírhedt élethelyeken hunytak el, mint Verdun, Ypres vagy épp a Somme folyó vidéke. Ha délnek vesszük az irányt, mindössze pár órányi autóúttal elérünk egy határközeli kisvároskába, Zlatiborba. A környék nem csak gyönyörű tájairól és növekvő turizmusáról híres, hanem arról is, hogy a közelben található a régi falu, az ország legnagyobb skanzenje, ahol több évszázados tradíciók elevenednek fel nap mint nap az ide látogatók szeme láttára. A lakóházak, a műhelyek és a templom együttese egy egész falu mindennapjait, korabeli pékek és egyéb mesterségek hagyományos eszközeit mutatja be. De ugyanitt keresendő a helyiek által csak favárosnak nevezett látványosság. A kizárólag faépítményekből álló magaslat Emir Kusturica, Szerbia első számú filmrendezőjének alkotása. Saját kisvárosát az Élet egy csoda című filmjéhez építette, majd annyira megszerette, hogy nem csak megtartotta, de ő maga is ide költözött. Azt persze csak találgatni lehet, hogy vajon épp melyik házban vár múzsája csókjára. E hegyektől szabdalt vidéken pöfög Zárgán 8-as alakú pályáján az a kis vonat, ami bejárja a 20 alagúttal tarkított útvonalat. Európa legkeskenyebb nyomtávú vasútjának össze kellett volna kötnie Zlatibort a fővárossal, de a II. Világháború bombázásai porrázúzták e terveket. Azóta a kialakított 8-as alakú nyomvonalon zakatol, hol helyieket szállítva, hol kirándulókat elkápráztatva varázslatos útvonalán.